Sziasztok! Na most akkor csináljuk azt a kérdésekre válaszolok Vanát. Bocsánat, reggel van még nekem, pontosabban 7 óra 48 perc. Igen, reggel. Akkor Szolveig Bircsvátek kérdezi, első kérdése. Lesznek Dragon Song-os videók? Lesznek. Tervezek is egyet. Valamikor a közeljövőbe. Lesznek AMV vidikmény? Igen. Szerintem, amit felveszem, ezt nekiállok egy nagyon kedvenc animémnek, és abba keresztül a legjobb dolgokat. Szóval majd találkozásra, olyan vidik leszek, ahol szeretem frissítéseket megcsinálod? Igen, tervezem. Diának a következő kérdés sorozat, Dia High-tól jön, kérdezi, milyen videókkal várható a közeljövőben? Dragon Song-os, Neverwinter, AMV, ezek várhatóak, mivel Max, Aimel Frost, azaz Aimel Soft, lefagy néha. Szóval SSO Girl kérdezi, melyiket választanád? Egy jó videóvágó program, vagy egy szós lovad élőben? Hát inkább az SSO-s ló élőben. Lesz még ilyen kipróbálott játékok? Igen! Azt szeretnék titeket kérni, hogy ha van egy olyan játék, amit szívesen látjátok, amit kipróbálok, akkor azt írjátok meg kommentben nekem. Köszönöm. Highball megkérdezi, animézel? Igen. Ha igen, akkor milyen animéket láttál már? Black Butler, Solo Leader, Hellsing, Attack on Titan, Danganronpa, így még gondolkodom, hogy mit láttam, mert sokat. Danganronpa, szerintem ezeket, amikre még emlékszem is. Tokyo Ghoul, majd a Tokyo Ghoul-t ma fogom elkezdeni. Látok. Igen. Igen, azokat felsoroltam. Top 5 animém. Elsőt a Black Butler. Második helyre kerül, mert bocsánat, csak hát első helyre a Black Butler kerül, második helyre a Danganronpa, harmadik helyre a Hellsing. Na várjátok, előről mond, inkább második. Ha igen, akkor véleményeket lett már. Black Butler, Hellsing, Danganronpa, Soul Eater, Attack on Titan. Hát, Titan ezt nem, abba bedvegy. Oké, ez az jó, csak, bocsánat, csak. Akkor top 5 animém. Black Butler, Soul Eater, nem, Danganronpa, utána a Soul Eater, Attack on Titan és Hellsing. Nem, a Hellsing a 4. és Attack on Titan az 5. Igen. És lesz még, negyedik kérdés, lesz még a GMV-s videók? Igen, lesznek. De jó, hát mindegy is, ennyi van mára. Ha szeretnétek a videókat látni, hogy kipróbálok, akkor írjátok meg kommentbe, mint ahogy ezt mondtam. Addig is sziasztok!